Sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket a Holdfázis videó második részének újfajta videóját látjátok. Ha néztétek már az előző holdfázisnál, vagyis az új hold energiáit bemutató videót, akkor ott már láthattátok, hogy jelenleg azzal kísérletezem, hogy csillagjegyek szerint nézzük végig ezt a második részt. Az elsőben továbbra is az általános energiákról beszélünk, a másodikban lebontjuk, de ezúttal már nem pakliválasztós módszerrel. A ciklus előző szakaszában még egy videóban láthattátok mind a 12 jegyet, de ez talán egy picit túl sok volt, hogy nektek az volt-e, azt nem tudom, nekem mindenféleképpen. Úgyhogy most ezúttal megnézzük, hogy hogyan működik, hogy elemeire bontom, tehát külön videó lesz a tűz, föld, levegő és vízelemnek. Nyilván ugyanúgy az ahhoz tartozó jegyeket nézzük át majd egy-egy videóba, tehát az ide vonatkozó jelenlegi videóban a kos, oroszlán és a nyilas energiákat nézzük át. Tehát időbélyegeket ugyanúgy megtaláljátok a linkben és a leírások között legfölül, bocsánat, a leírásban, ezt rosszul mondtam, szóval a leírásban és a kommentek között legfölül, kitűzöm nektek legfölülre, hogy megtaláljátok és könnyen oda tudjatok navigálni az titeket érintő jegyhez. Nézhetitek naphold aszcendens állásatok szerint természetesen. Más egyéb, ha van úgy érzitek rátok jellemzőbb állás, nyugodtan nézzétek azt szerint is, illetve hogyha titeket vonzott ez a videó, de úgy érzitek, hogy nem vagytok érintve ezen jegyekbe, hát tudjátok mi a helyzet, mindannyiunkban benne van minden 12 jegy, valószínűleg sőt, 100%, hogy nem véletlen, hogy vonzott téged ez a videó. Nyugodtan nézzétek meg, mert megtalálhatjátok a rátok vonatkozó üzeneteket. Itt láttok már egy főbb energiát. A telihold időszakáról beszélünk, ugye ezt az első részben elmondtam, az első részben ez a 3 kártya érkezett, mint közös energiák. Egy olyan időszak van most, körül a telihold körül, illetve a következő 2 hétre is kivetíti ez nyilván úgymond az árnyékát, amikor egy picit így ketté válnak a dolgok az életünkben. lesznek emberek és helyzetek és szituációk, akikkel konfliktusba keveredünk, míg megtalálhatjuk azokat a segítőket, támogatókat, és itt azért a kártyák mutatták, hogy nem feltétlenül és csak kizárólag a fizikai világból, akik tudnak minket segíteni, illetve helyzetek, szituációk is lehet. Tehát picit így kétfelé osztik a képlet, láthatunk ebből is, abból is, de mindez azért van, hogy világosabban rálássunk, hogy mik azok a dolgok, amik nem működnek az életünkben már, valószínűleg ezekre nagyon erős rálátásunk lesz, nagyon erősen szembeötlő, mint eddig lesznek ezek a dolgok, hogy mi az, ami nem működik, mi az, amit el kell hagyni, és fontosabbá válnak a saját céljaink, elképzeléseink, amik nem a vágyainkból elsősorban, bár nyilván egy alacsonyabb ösztönös szinten a vágyak is bejöhetnek, egy magasabb szinten is, azért itt majd a magasabb szintet nézzük természetesen az olvasásban most is, mint mindig, arra törekszünk, az lesz erősebb, az a vágy, elképzelés, szándék lesz erősebb, hogy önazonosabb életet élhessünk, hogy a magunk körüli világ rendeződjön az szerint, ami a mi feladatunk, ami küldetésünk, ami a lélekhívásunk. A holdfázis videó első részében elhangzott, hogy azért ezek már a rendszerint a régebb óta bennünk működő energiák, elképzelések, csak talán egy picit egy időre eltemettük, késleltettük. Valószínűleg olyan fájdalmas vagy negatívnak megélt tapasztalatok és körülmények voltak, ami miatt ezeket elnapoltuk, de talán nem is napokról van szó, hanem talán évekről, vagy ki tudja, lehet, hogy életekről is, de most érezzük, hogy itt az ideje, hogy ezeket előhozzuk. Nálatok egyébként azért beszélek erről bővebben is, hiszen ez a kártya, amit már itt láttok, maga ezt tükrözi vissza, az alsó világ kártyája, múltbeli dolgokról, tapasztalatokról beszél, amiket most elő kell ásni. Ezek között lehet egyébként fájdalmas és vagy félelmetes is, de ezek semmiféleképpen sem az ellenségeitek, ezek a barátaitok, mert most tudnak titeket segíteni, és rálátást tudnak adni, hogy mi az, amin változtatnatok kell. Ez egyébként még mind a 3 jegynek szóló kártya, majd mindjárt külön veszünk titeket.
úgymond rejtett kincsekről beszél, ez nekem azért felveti, hogy néhányan talán tudatosan nem is tudtok erről, tudatosan nem is emlékeztek most arra, hogy mi az, ami iránt egykor olyan nagy hívást éreztetek, mert olyan rég tettétek félre, vagy olyan rég mondtatok le róla. Ebben az esetben, akiknek így szól, azok érezhetnek egyfajta hiányérzetet, egyfajta igényt a változtatásra. Lehet, hogy ebben az esetben csak azt tudjátok, hogy mit nem szeretnétek, vagy mi az, ami már nem önazonos veletek, és ebben az időszakban erősebben érezhetitek azt, hogy ez így most már tényleg nincs rendjén, hogy már valamit tényleg változtatni kellene. Akinek viszont nincs rálátása, hogy merre mozduljon el, mi az önazonosabb része, annak nyilvánvalóan ez egy sokkal feszültebb időszak lehet. Ilyenkor nem csak a külvilággal, hanem az ember önmagával is konfliktusba tud keveredni bizony. Elmondtam az első részben, hogy ez is volt a cím, hogy még több feszültséget hoz, mármint ez a konsteli hold. Hát igen, ez nem volt véletlen az a címválasztás nyilvánvalóan, ilyen és ehhez hasonló konfliktusokról van szó. De nézzük is meg akkor jegyek szerint, hogy miről van pontosabban szó. Kezdjük a kosokkal. Hát, kedves kosok, itt vannak a ti érkezett kártyáitok, és egyből egy lehet, hogy elég specifikus üzenet van itt, akik visszatáncoltak egy helyzettől, egy dologtól, egy szituációtól, valaminek a helyretételéről, megvitatásáról, valakivel való együttműködésről, csak azért, mert, és a csak azért azt idézőjelbe teszem, mert nyilván ez ott és akkor teljes mértékig a lehető legjobb volt, amit tettetek, de mindenféleképpen a lehető legtöbb, amit tudtatok tenni, amire képesek voltatok. Szóval, hogyha egyszer visszavonulót folytatok, valaki mögött becsuktátok az ajtót, csapott papot ott hagytatok, azért, mert voltak olyan megjegyzései, meglátásai, észrevételei, finomabbak, vagy esetleg erősebbek, esetleg ti reagáltátok túl, ti értettétek félre, ti láttatok bele többet, bántóbbat, sértőbbet, mint ami, akkor ideje, hogy még egy esélyt adjatok, akár annak az adott személynek, akár az adott helyzetnek és szituációnak, mondjuk amiben úgy gondoltátok, hogy valamiért a külső megjelenésetek okán nem tudnátok helytállni, nem vagytok elég attraktívak, nem vagytok elég fiatalok, nem vagytok elég vékonyak, nem vagytok elég testesek vagy izmosak, teljesen mindegy, hogy mi volt az elképzelés a saját testetekkel kapcsolatban, hogy ez miért nem jó, miért nem elég, és miért nem megfelelő, és mindegy, hogy valaki erre ráerősített, vagy ténylegesen, vagy véltétek-e azt gondolni, hinni, hogy valaki erre ráerősített. Itt az ideje ennek a dolognak még egyszer nekifutni, még egy esélyt adni, akár a konkrét személynek, akár a konkrét helyzetnek és szituációnak, ugye ki miben van. Mert ez valami, amivel foglalkozni kell. Mert ez valami, amin keresztül kell rágnotok magatokat. És igazándiból nem ígérik a kártyák, hogy innentől kezdve most, ha még egyszer belementek ebbe, akkor minden szép, jó és könnyű lesz. Nyilvánvalóan nem. Mert azért itt a lovag energiája van. De azt mondja a lovag, hogy hát tudjátok, hogy ez a helyes. Tehát, hogy érthető és elfogadható döntés volt visszahúzódni, rendezni a soraitokat, megemészteni, amit meg kellett emészteni, átértékelni néhány dolgot, de itt az ideje, hogy elkezdjen fontosabb lenni a saját véleményetek, saját magatokról, hogy hol, mikben, miként tudtok helytállni, hogy milyen kritériumok és feltételek szükségesek mihez, semmint, hogy ilyen narratíváknak, vagy ilyen, hogy szokták ezt mondani, ha megint nem jut eszembe ez a szó,
ilyen sztereotíp gondolatoknak helyt adjatok és teret adjatok az életetekből. Mert van egy út, ami hív titeket, de nem találjátok elég jónak magatokat. Tudatalatt ez biztos, hogy így van, még ha néhányatokban tudatosan úgy is csapódik le, hogy valaki tett megjegyzést, vagy valakinek lenne valamilyen elvárása, és ti annak nem feleltek meg. Ez csak azért tud megérinteni, visszatartani, vagy visszavonulásra kényszeríteni titeket, mert ez rezonál a tudatalattiban eltárolt sémáitokkal, gondolataitokkal. Remélhetőleg néhányatoknak az elmúlt idő az már lehetőséget adott, és életetek is az a lehetősége, hogy ezeket az elképzeléseket, ezeket felülbíráljátok önmagatokban, illetve a tudatalatitokban is, hiszen itt az alsó világban. Tehát ezek nagyon mélyen gyökerező dolgok. Ne gondoljátok, hogy egy-két mondattal, egy-két megerősítéssel ezt át lehet formálni. Itt azért nagyon mélyen bele kell nézni, hogy mi az, amit nem fogadtok el önmagatokban. Remélhetőleg ezt elkezdtétek, ha nem, akkor itt az idő, hogy ezt elkezdjétek, és kijöjjetek úgymond a ti saját barlangotokból, hogy megmutassátok magatokat, hogy szükség van rátok. Tehát itt a lovaggal, és egyébként ott a napkártyájával, hát nagyon erőteljes dolgokat látni. Tehát itt bármi elől vonultatok és vissza, az nem csak rólatok szól, az egy nagyon nagy szabású történet. Nagyon sok minden múlik rajta, nagyon sok ember számára. És ha ez mondjuk 2-3 ember, mert a családod, az épp elég. De itt néhányatoknak sokkal több emberről van szó, én azt hiszem. Ti itt valaminek az élére kell, hogy álljatok, vagy oda kell, hogy kerüljetek majd egy folyamat során, de ez a folyamat itt és most van elakadva. Az első lépés az ez lenne, hogy kiálltok, előjöttök ugye a barlangból, és amit ti tudtok, ami az igazság, az mellett kiálltok, azt megvéditek, ha kell, amellett kardoskodtok. Tehát nem felhagyjátok, vagy visszavonultok, vagy ha visszavonultatok, rendezni a soraitokat, ámen, de most akkor újra elő kell vonulni, fel kell állni. Szóval itt ti vagytok az oltalmazók. Valakivel, valamivel, lehet, hogy önmagatokkal kapcsolatban. És ha önmagatokkal kapcsolatban, akkor ti vagytok az egyetlen személy, bizony, aki ezt meg tudja változtatni, márpedig erre sanszos a helyzet, hogy mindenféleképpen, minden felállásban ti vagytok az egyetlen személy, aki itt bármit tud tenni. Igen bátornak, igen erősnek kell lenned, igen alaposnak kell lennetek. Látni fogjátok most már sokkal inkább, ahogy ott elmondtuk, ugye elhangzott a Holdfázis videó első rész, vezet, ez a rengeteg napenergia, ez az Imhotep, itt a jövőtök a tét. Oké? Most már sokkal jobb rálátásotok lesz, hogy mi az, amit jól és helyesen tudtok tenni ebben az időszakban, hogy mi az, amivel meg tudjátok haladni azokat a dolgokat, amik egykor még visszakényszerítettek titeket oda, ahol nem jó lenni most már, oda, ahol egy nagyon kényelmetlen szituáció volt. Itt tüskék voltak, ti úgy vonultatok vissza, hogy tüskék voltak a szívetekbe. Itt az ideje megbocsájtani. Ez lehet, hogy saját magatoknak, amiért nem sikerült, az a bizonyos valami első, vagy ki tudja, hanyadik nekifutásnak, de ahol személyes konfliktusok is vannak, bizony ez a kártya nagyon erősen mutatja, hogy akár embereknek is még egy lehetőséget kell adni. Igen, rosszul bántak veled? Igen. Vagy úgy érezted, hogy rosszul bántak veled? Igen. De vagy A, csak te érezted úgy, vagy B, igen, úgy bántak veled, de ki kell tenned magad újra ennek a rizikónak. Tehát ez nem szabad, hogy visszatartson, nem szabadott volna, hogy visszatartson téged. Szembe találkozhatsz megint olyan emberekkel, igen,
de már fel vagy vértezve azóta nagyon sok meglátással önmagadról, ami segíthet a helyzetet megoldani, tisztázni, vagy úgy kezelni, ahogy az a lehető legjobb, és ahogy nem árt a jövődnek. Egyébként itt néhányatoknak, és reményeim szerint azért a legtöbbeteknek pont ilyen múltbeli problémás kapcsolatokból kerülnek ki azok, akik most segítenek és támogatnak titeket. Tehát megszakadt kapcsolatokról beszélünk, olyan kapcsolatokról, amik úgy lettek felfüggesztve, vagy akár lezárva is akkori szándékotok szerint, hogy nem volt minden a legtökéletesebb a kapcsolatotokban, hogy nem volt legharmonikusabb épp az az időszak köztetek. Nem csak úgy eltávolodtatok egymástól, hanem határozott dolgok miatt távolodtatok el egymástól, és függetlenül attól, hogy most mennyire gondoltátok komolyan, hogy örökre lezártátok azt a kapcsolatot, vagy sem, a tény az, hogy nem lehet, nem kell, hogy örökké távol maradjatok ezektől az emberektől, illetve ezektől a bizonyos helyzetektől és szituációktól. Ha nem önkéntes az, hogy valakivel újra kapcsolatba kerüljetek, akár együtt dolgozzatok, egy darabig együtt menjetek az úton, ne féljetek, tehát legyetek nyitottak a lehetőségre, a kilátásra, érhetnek titeket meglepetések. Lehet, hogy a másik részéről, a másik hozzáállása részéről, vagy változása részéről, lehet, hogy saját magatokról alkotott képetek lesz, hát meglepő, sokkal teherbíróbbak lesztek, vagy sokkal probléma megoldóbbak, tehát mindenféleképpen tudjátok venni a helyzetet és a szituációt. Meg lehet, hogy azért itt majd több változás is történik, tehát itt konkrétan oldásokat látni, elengedést, megkönnyebbülést látni. Szóval bele kell állni egy olyan szituációba, amiből lehet, hogy már kijöttetek, vagy hát nem kijöttetek, inkább úgy mondom, hogy visszaguboztatok, visszahúzódtatok, egy picit ilyen rákenergia van. Bennetek lévő rák a reagált, a bennetek lévő hold reagált, igen, itt azt hiszem, hogy erősen hát betalált valami nálatok, ezt mondom, lehet egy megjegyzés, lehet egy gondolatiság, lehet, hogy egy eszmélység, vagy te feltételeztél csak valamit, de itt nagyon erősen a külső megjelenésetekre, a képességetekről van szó. A külső megjelenés úgy értem, hogy a fizikalitást, ahogy mondtam, tehát de ez megint a korotoktól kezdve bármi lehet. És onnantól kezdve, hogy túl fiatalok vagytok, odáig, hogy túl öregek, bármi, ilyenek, olyanok, teljesen bármi. Tehát igen, az önmagatokban vetett önbizalom és hit az lett, tehát úgymond túlterhelve. Hát, hogyha egy négyes energiát meg tudta rengetni, akkor ez bizony egy nagyon nagy terhelés lehetett, valószínűleg elég sokáig, vagy elég nagy erejű, hát úgymond romboló energia az, aminek ki voltál téve, ami ilyen erősen, hát igen, kiütötte így a kezedből ezt a kulcsot. Nézzétek, mondhatnánk azt, hogy te magabiztos voltál, és aztán önbizalomhiányos lettél, de a magabiztosság az nem az, amit meg lehet ingatni bármilyen módon is. Tehát ott az nem volt teljes önbizalom, ha túl lehetett terhelni. Mert egy helyes önbizalommal rendelkező személy, akinek helyes az önértékelése, az a túlterheltségre nem úgy reagál, hogy tűri, hanem meghoz bizonyos szükséges
intézkedéseket úgymond. Tehát tesz önmagáért, tesz azért, hogy ez túlterheltség megszűnjön, nem tűri és megy el a végletekig, és hagyja, hogy kiverje valami a kezéből a kulcsot, mármint hogy a magába vetett hit nem azt veszti el, hanem lép, megtesz bizonyos lépéseket. Beszél bizonyos emberekkel, megszüntet bizonyos kapcsolatokat, megváltoztat bizonyos helyzeteket, tehát lép mielőtt még önmagát kockáztatná, tehát nincs az az Isten, aki ki tudná verni úgymond ezt a kulcsot a kezéből. Egy picit azt is látom, minthogyha ugranátok után, és próbáltátok volna visszaszerezni, vagy felépíteni egy olyan képet magatokról, ami biztos, stabil, állandó és megingathatatlan. És erre jött rá ez a túlterheltség. Tehát olyasmire gondoljatok itt, ami tényleg megingatta az önmagatokról kialakított képet. És hát bizony elúszni látszik egy hajó, de ez a hajó nem úszott el. Vagy van egy másik hajó. Ti számotokra a lehetőség nem úszott el. Ezt mégiscsak úgy rakom, hogy lássuk. Hát ez ne csak a képzeletetek világában létezzen, azért ezt visszahozhatjátok a valósággá, nem a túlterhelést, hanem az esetleges terhelést, nem azt mondom, hogy bírjátok, mert tűritek, hanem a helyén tudjátok kezelni, tehát fel tudjatok lépni ellene egészséges módon. Bizonyos értelemben nincsenek mérgező kapcsolatok, környezetek, olyan emberek vannak, akikre hat a mérleg, meg olyan méreg, és olyanok, akik immunisak rá. Immunissá váltatok, vagy válhattok mérgekre. Már most azokról beszélek, nyilvánvalóan, akik nem az a helyzet, hogy mondtam, hogy két esély van, ugye mondtam, hogy van az, akiket meglephetnek mások, hát nem erről van szó, azokról beszéltem itt, akik önmagukon lepődhetnek meg, akik saját maguknak okoznak meglepetést. Kiállnak megint abba a közegbe, ahol úgy érezték, hogy traumatizálták, bántalmazták, soha semmi körülmény nem lesz ideális, még jó pár 100 évig. Hát mindenhol traumatizálódhattunk, mindenhol sérülhetünk, mindenhol mérgezhetnek minket, mindenhol vannak ilyen emberek. De akik önmagukat lepik majd meg azzal, hogy most már ki tudok állni, azok pont ezért fogják tudni meglepni magukat, mert rájönnek, hogy már immunisak olyan dolgokkal szemben, amik egykor túlterhelték őket. És ez az a kincs, amit találtatok, kedves kosok. Elfogadjátok önmagatokat. Olyannak, amilyenek vagytok. Azt mondjátok, hogy ez van, ezek az adottságaim vannak, vagy ebben a helyzetben, ebben a szituációban vagyok. Ilyen vagyok. Ez nem valami, amit szégyelni kell. Ez nem valami, ami hátráltat, ez valami, ami van. Néhány esetben ez valami, ami lehetőséget is ad, mondjuk, például egyébként, és semmiképp sem valami, ami korlátoz titeket. Sőt, elkezditek sokkal inkább
értékesnek látni ti magatokat. Mint az, amit mondtam, az előbb felsoroltam, hogy elfogadható előny, és a többi. Ez mások szemében annak kell, hogy legyen, tehát tudod, hogyha valaki nem mérgező, és tudod, hogyha valaki korrekt, nyílt szívű, nyitott, sémáktól, sztereotípiáktól mentes, akkor nem fog fennakadni bizonyos dolgokon, hanem azt nézi, ami belül van, ami láthatatlan, a készségeidet, a képességeidet, és azt nem külső körülmények mentén fogja feltételezni és vagy elképzelni, hanem kellően nyitott arra, hogy lehetőséget és esélyt adjon. Egyébként ez magadnak is kell, hogy te legyél. És azokat az embereket fogod keresni, és azokat az embereket fogod megtalálni, ha kell, akkor bizony harcolsz is azért, hogy ezeket az embereket megtaláld, mármint hogy nem adod föl, kitartó vagy, megtaláld ezt a közeget, ahol elfogadnak. De ennek előfeltétele, hogy te is elfogadod már magadat. Ezt teszi lehetővé. A jelen a lehető legfontosabb. Most ez van. A dolgok alakulhatnak, a dolgok változhatnak, de most ez van. Átmeneti dolgokat is javasolhat egyébként a kártya. Nyilván megint a fizikai testetekkel, állapototokkal kapcsolatban, ahol mondjuk betegség van, vagy tényleg egy olyan körülmény, ami nem ideális, és nektek sem jó, és amin változtatni szeretnétek, de nem azért, mert nem tudjátok elfogadni, hanem egy pozitív hozzáállás miatt. Azokban az esetekben bizony oda kell figyelnetek, és néhány változtatást a jelenben meg kell tennetek, úgy, mint például odafigyelni, hogy milyen dolgokat esztek, isztok, milyen minőségűek, milyen hozzávalók, vagy esetleg milyen mesterséges anyagok vannak benne. Lehet itt néhányatoknak valami, amit nem tudtok jól megemészteni, és igazándiból itt ez tévedés azt gondolni, hogy csak az allergének, és csak allergia, vagy bizonyos allergiás tünetek lehetnek a jelek arra, hogy valamit nem emésztetek jól, vagy valaminek nem örül a szervezetetek. Nagyon sok más egyéb reakció is van az allergiás reakciókon kívül, ami szükségtelenül terheli a szervezetet, ami kibillenti a szervezetet az egyensúlyából, és egy diszharmonikus állapotot, vagy különféle tüneteket okoz, az energiahiánytól kezdve, akár a hangulatotokon át, nagyon sok minden egyéb dolgon keresztül. Érdemes lenne ennek utána járni, ennek utána nézni. Valószínűleg átmeneti jelleggel, de lehet, hogy néhány dolog azért a jövőre tekintettel is majd változtatást igényel, de nem ez a fontos, a jelenetek a fontos. Az együttérzés kártyája. Fordulóponttal megismerhetetlen az együttérzés. Folyamatosan az az érzésem, hogy itt egy nagyon nagy, bármiről is van szó, egy nagyon nagy szeretetenergia szabadul fel. Tehát itt egy a rideg állapotból, ami nyilvánvalóan számotokra sem jó, és nem az, amit ti választottatok, akartatok, vagy amik ti lennétek. Hú, itt 3 nagy árkánum van egyébként. Hanem az, amiben belekényszerültetek. Szóval, hogy abból egy nagyon nagy fordulóponttal ki tudtok jönni, és valami olyat tapasztaltok meg, amit eddig megismerhetetlennek hittetek, tartottatok. Tehát egy olyan közegbe csöppentek be, csöppentek be. És itt most akár párkapcsolattól kezdve munkai együttműködés, családok, barátok, bárkire gondoljatok, közösség, emberek, akik körülvesznek.
Szóval az együttérzésnek olyan szintje, amit soha nem tapasztaltatok meg. És amiért ki kell jönnötök abból, amiben vagytok, amiben visszahúzottatok, mert hogy ez a gyógyítás a számotokra. Ez az, amiért imádkoztatok. Ez az, amire vágytok, ez az, ami gyógyítani tud titeket. Nem a visszavonulás, a bezárkózás, a falak felhúzása, és bizonyos dolgok kikerülése, elkerülése, ignorálása, hanem bizonyos dolgok megtétele, bizonyos dolgokon keresztül jutni, ilyen sötét dolgokon, erről beszélt mindkét kártya, tehát itt az alsó világ, ez konkrétan megjelenik ezen a kártyán. Pedig, mint tudjátok, két teljesen különböző pakli ez is. Bár a minőségük fájdalmasan hasonlít, de ez ahol nem tudok túllépni. Szóval ebből az alsó világból ki tudtok lépni. Ez egy nagyon nagy fordulópont. Egy nagyon nagy megismerés, egy olyan világ tárul ki előttetek, és itt képileg szó szerint láthatjuk, egyértelműen láthatjuk, bocsánat, amit megismerhetetlennek tartottatok, ami rejtve volt eddig előttetek, amiben beavatlanok voltatok eddig. Egyszerűen nem volt olyan kapcsolatotok, most családi vagy munkai, vagy teljesen mindegy, ahol ennyi együttérzést, odafigyelést tapasztaltatok volna, és teljesen mindegy, hogy ti krokodilok vagytok, vagy sem, ilyen szeretettel és együttérzéssel, vagy együttműködéssel, szituációtól függően tudnak titeket fogadni, látni, szeretni, együttműködni. Van valami az önképetekkel kapcsolatban, amit végzetesnek hisznek önmagatokról, saját magatokról kialakított képről beszélünk, ugye? De hogyha ezt képesek vagytok felülbírálni és magatok mögött hagyni. Ez a gyönyörű virágos rét terül, vagy tárul a szemetek elé. Ezek helyett a komor, sötét, fenyegető, vészteljes, vésznyós fák helyett. Bár tudjuk most már, hogy ezek sem az ellenségeid, egyszerűen csak keresztül kellett menned rajta. Lehet egyébként sokatoknak itt egy valaki is, aki segít, támogat titeket. Ebben itt most megint rák energiákat látunk, egy olyan hold energia, egy olyan rák energia, aki kicsalogat téged a kis csigaházadból, vagy a barlangodból, egyrészt megismertet téged, akár önmagad pozitív oldalaival, aspektusaival, szerethetőségeddel, akár direkt vagy indirekt módon. De ezt most megint mondom, és főleg azon kártya miatt nem feltétlenül és csak valós fizikai személyekről beszélünk. Ez lehet, hogy egy segítőd, lehet, hogy egy angyal, lehet, hogy te, a saját belső bölcsességed, és lehet valaki a környezetedből. Mondhatnám, hogy az ő szemén keresztül jössz rá arra, hogy tényleg értékes vagy, de természetesen, aki ezt így él meg és így tapasztalja meg, annál ez csak a tapasztalati út, mert a valóság az, hogy sokkal inkább arról van szó, hogy már a saját magatok szemével látjátok magatokat. Ezek a negatív hatások nem torz képet mutatnak saját magatokról. Mert ti mindig is olyanok voltatok, ti alapvetően olyanok vagytok, nem valaki más szemével látjátok magatokat, hanem olyanok látjátok magatokat, amilyenek valójában vagytok. Leszálló csomópont, a mérleg energia itt van, de ez egyébként itt van a kapcsolatoknál is, de
Néhányatoknak konkrétan mérleg karakterek, figurák is lehetnek. Lehet szó párkapcsolatról, lehet szó szülőkről, szülői házról, családról, otthonról, ismét párkapcsolatról, gyerekekről, gyerekekkel kapcsolatos helyzetekről, szituációkról. Fontos lehet az az időszak, amiben beszélünk, amiben hallgatod ezt a videót, de hát egyébként is ugye a teli hold időszakáról beszélünk pont a mérleg napba, tehát akkor önmagára utal vissza, vagy konkrétan arra utal vissza most itt a kocka, amire kérdeztünk is, ezen teli holdos időszakra. A gyökerek, az eredet, a honnan jövők, honnan származók, a családi felmenők, a szülők, de akár messzebbi energiák is itt lehetnek. Elő kell vennetek a diplomáciai érzéketeket, a kockák is ugyanezt mondják, és bizony jól kell kezelnetek olyan kényes, konfliktusos helyzeteket, bizony, megint belementek, vagy szembe kell szállni ugyanazzal, vagy hasonlóval is, amikből mondjuk kapcsolatban már rendszeresen kerültétek, vagy kivontátok magatokat, szóval, hogy ahol akár döntésképtelenek voltatok, akár bármi bizonytalanság volt, azt bizony, hát most tudnotok kell helyén kezelni. Bizonyos szituációkban most érzitek, hogy helyt kell állni, bármennyire is a múlt problémái, azok, hát megkérdőjelezték bennetek, hogy ez most sikeres lehet, hogy foglalkozzatok ezzel, vagy ez valami, amihez ti nem értetek, szóval ezeket most elő kell venni, bizony ez is erről szól. Szeretnétek inkább mérlegként viselkedni, kerülni ezeket a szituációkat, de ez nem megy. Tehát ez az időszak másfajta hozzáállást kér és kíván meg tőletek bizony. Jó, tehát nem lehet sokáig nem ránézni ezekre a dolgokra. Ezekkel bizony most majd szembesülnötök kell, és minél hamarabb belementek ebbe, hogy jó, akkor beleállok, jó, akkor megtalálom, megoldom, megcsinálom, annál hamarabb eljuthattok arra világos rétre, ehelyett a sötét erdő helyett, de ebbe a sötét erdőbe bele kell mennetek. Nem lesztek egyedül, mert sosem vagytok egyedül, de itt annyi együttérzést kaptok, tehát olyan szintű felszabadulás, megszabadulás, olyan dolgok várnak rád, amikről most beszélhetek, de elképzelni teljes mértékig nem tudjátok, mert nincs még róla tapasztalatotok, de pontosan ezek megtapasztalása az, ami olyan erősen hív titeket. Ez valami, ami az élet eszencia, ami meg tud most titeket menteni, úgymond, szó szerint is néhányatokat, ki tudja, de átvitt értelemben biztos. Kivált kép, ha 30 évesek, ámultatok, illetve hát az a korszak mindenféleképpen jellemző lehet, hogy akkor futottál már neki ilyen dolgoknak, vagy akkor ért egy olyan hatás, benyomás, vagy akkor már próbálkoztál ezzel, de ezt nem kell, nem lehet, nem szabad, és nem ürvös örökre elkerülnötök. Na nézzük, mit tudhatunk még. Hát már megint a bátorságnál tartunk. És hogy nyissatok ki, hogy tanuljatok, hogy tapasztaljatok, hogy új élményeket szerezzetek, és válaszokat kapjatok. Nem csak a lovak kártyája mondja, hogy bátornak kell lennetek, fogadd el, hogy bátor vagy, fogadd el, hogy meg tudsz ezzel küzdeni. Bármit is gondolsz magadról, bármilyen is érzed, látod, tartod képesnek magadat.
Ez az utazás határozottan utazás idézőjelben, szóval bármi is, ami elől meghátráltál, vagy amiben nem kezdtél bele, nem vágtál bele kos módjára, de te egy kos vagy. Tehát ez a lovag, ez a kos éneteket is jellemzi, tehát valahol feladtátok valamikor a bennetek élő kost, és egy mérleg energiába mentetek bele. Most meg kell találnatok újra a bennetek élő kost, és ezzel a kos pozitív kos szellemmel, vállalkozó kedvel, kalandvággyal, itt akár konkrétan vállalkozásokról is lehet szó egyébként, önmagatokért vagy másokért való harcról is lehet szó. Tehát ez az energiával újra bele kell vágnatok ebbe az utazásba, mert ez az utazás, ez nagyon sok választ ad nektek, és teljesen mindegy, hogy miről szól, hogyan realizálódik az életbe. Direkt vagy indirekt módon, közvetve vagy közvetlen, de önmagatokról is. Sokkal többet megtudtok. Ha bennetek lévő koshoz juthattok, pozitív értelemben vett koshoz juthattok, egy magasabb leszkészszintű koshoz juthattok közelebb, ahelyett, hogy teljesen ellentetjét csinálnátok. Pont az ellentetjét csináltátok, amire a hívást érzitek. Valahol belül mélyen. Tehát volt itt egy nagy teher, ami elhitette veletek, hogy nektek mérlegként kell reagálni a dolgokra. Miközben nektek a bennetek élő kost kell megtalálnotok, nevelgetnetek, formálgatnotok, és magas eszkészszintre emelnetek. Tehát, hogyha úgy gondoljátok, hogy az agresszió, a harc, a küzdelmek, a kihívások, tehát azok nem a ti világotok, ez a nyers energia, akkor rezgésszintet kell emelnetek, nem elfordulni a mérleg irányba. Tehát minden jegynek 3 szintje van. A legalacsonyabb, igen, az agresszió. De a következő az már a vállalkozók, és akár szó szerint vagy átvitt értelemben. Tehát azért harcolok, azért küzdök, nem agresszívan, hanem azért, hogy amire vállalkozom. A legmagasabb szintje pedig valamilyen értelemben, vagy nyilván nem szó szerinti értelemben vett vértanú, tehát egy eszme, egy ügyért mindent megteszek. Valakikért, másokért, a gyengékért, akik védelemre szorulnak, akik nem képesek arra, amire én, ez egy gyönyörű segítő szakma is lett. Ez ugyanúgy a kos érátok, kos energiátok. Tehát megvédeni másokat, segíteni az elesetteknek, nem nektek kell elesni, és elesetnek lenni. Ti a védelmezők vagytok ebbe a történetbe, és ideje, hogy ebbe a szerepkörbe álljatok. Kedves kosok, ha megszólított titeket ez a videó, ez az üzenet a teli hold időszakára, ez az, amire jobban ráláthattok, ez az, amihez támogatást kaptok, és ez az, amihez nagyon sok minden előjött most a jövőképetek szempontjából. Imhotep egy előre látó energia. A régit ötvözi az újjal. Amit már eldobtatok egyszer, az a régi, az lehet a jövőtök. Egy picit átalakítva, vagy nagyon átalakítva, de igen, de valahogy gyökereit tekintve ugyanaz. Remélem, hogy tudott segíteni titeket ebben ez a videó. Köszönöm, hogy itt voltatok, megnéztétek, meghallgattátok. A lehető legjobbakat kívánom nektek, kosok. Sziasztok! Na hát, kedves oroszlánok, akkor nézzünk titeket. Hát az alsó virágotokban található kis szörnyecske, aki tulajdonképpen a barátotok, őrólatok beszél nektek. Ellenségetek ki akkor válik, hogyha nem túl kedves és szép szavakat adtok a szájába. Ugyanis mutatja nekem, hogy nem elég, hogy egy nehéz helyzetben, szituációban vagytok, egy olyan időszakban, amikor valamilyen módon túlterheltek vagytok, stresszt értek meg, vagy szorongtok valami miatt. Tehát van egy alapvető állapot, ami nem szép, nem jó, nem rózsás,
Tehát pont, hogy összeszedettséget, fókuszáltságot, rátermettséget, magabiztosságot kívánnom meg. Ti ezt nem tudjátok adni, ez nem jön könnyen, ösztönösen, valami miatt. És ti erre bizony úgy reagáltok, mint egy seb mondjuk, amikor begyullad. Tehát egy túlzott reakcióval. Olajjal a tűzre. Mert nem elég, hogy van az alap probléma, ráépítitek ezt a jó nagy masszív sziklát, hogy mi van velem, mi a baj velem, miért vagyok ilyen, miért ez, miért az, miért olyan. Negatív önvád, negatív beszéd saját magatokról. Miért vagytok erre képtelenek? Miért hiányzik belőletek ez, az, amaz? Ugye, ez a lelkiség, ez fizikai szinten, ez a autoimmun problémák, hasonló dolgok, szokatlan bőr elváltozásokat, kiütéseket láttok, pírokat láttok magatokon, többek között például annak lehet ez a lelki háttere. Nem maga csak a stressz, a trauma, hanem ahogyan reagáltok, ahogyan próbáltok megküzdeni a stresszel és a traumával. De itt, amit az alsó virágban kincset találhattok, mert ugye ezt ígérte, a kártya, ami a győzelemnek közös kártyája, az az, hogy ahelyett, hogy arra koncentrálna, hogy mi a baj veled, és bármely negatív jelzőit, akkor itt föl lehet sorakoztatva önmagatokba. Ne terheljétek tovább a pszichéteket ilyen és ehhez hasonlókkal, hanem akár tudatosan, újra és újra, rendszeresen, és ha kell hetekig, ha kell hónapokig, évekig, újra ezeket a gondolatokat fölöncsípni, és megfordítani. Tehát megkérni ezt a szörnyecskét, hogy beszéljen nektek valami szépet, rólatok. Ennek az energiának egy másik oldala. Oké? Kérjétek meg az álméteket, hogy mondjon rólatok valami szépet, valami sikereset, valami eredményeset, valami teljesítményt. Kérjetek tőle. Arra emlékeztessétek magatokat. Amikor váratlan helyzetekben, szituációkban helyt tudtatok állni, vagy föl tudtatok építeni egy jó stratégiát. Ez több szempontból is kellően fontos. A gyógyítóanya érkezett hozzátok, és egy másik kártya, egy másik pakliból, de mindkettő azt mondja, nem is az, mit mond. Mind a kettő rátok irányítja a figyelmet. Mind a kettő azt mondja, hogy amit ti most tenni tudtok magatokért, az a lehető legfontosabb, és az valahol itt kezdődik. Nem külső tényezőkről beszél, nem külsőleg érkező emberekről, energiákról, befolyásokról. Lehet nektek is gondotok a külvilágban, lehet, hogy onnan jön ez a stressz, de a megoldás az nem ez. Itt a segítők, azok bennetek élnek, bennetek lakik. Ez a gyógyító segítőanya. Van itt valami az elvárásokkal, túl sok elvárás van, ami mentén mindenfélét ki tud találni ez a szörnyecske. Oké. Ezek lehet, hogy valamilyen módon tanult elvárások, jelenlegi életetekben tanult elvárások, vagy előző életekből jött olyan jellemvonások, amik lehet, hogy akkor adottak voltak és segítettek, de nem most kell, hogy működjenek, nem most kell, hogy ezt számon kérd magadon. Bárhonnan is jön az elvárás, valamely, vagy több elvárás, az nagyon erősen korlátoz téged most, és ez az a korlát, amit itt éreztek, hogy ezt le akarjátok vetni, de figyeljetek, mert ezek a korlátok itt bújnak meg.
nagyon mélyen ez ott csíphető föl, hogy ti mit mondtok, mit gondoltok magatokról. Ne a külvilágba keressétek most, ebben az időszakban, azt, hogy mi a probléma, mi a baj, mi kéne változtatni, és a többi, és a többi, és a többi. Ne is magatokba keressétek, hogy ki a hibás, de se kívül, se belül ne hibáztassatok senkit. Hagyjátok most az elvárásokat, az eredményeket, a pozitív dolgokat keressétek. De egy picit tuningoljátok fel a hitrendszereteket, az önmagatokról kialakított képeteket, mert ez tud átlendíteni titeket egy nagyon mély holdponton, ez tud gyógyítani, harmonizálni titeket. Nincs szükséged semmire, senkire, senkinek a jóváhagyására, önmagadtól sem. Mert most nem ez a fontos. Nem kell most, ha úgy érzed például, hogy nem vagy elég bátor, és ezért szappolod magad, nem kell most bátornak lenni. Nyugodtan legyél bátortalan, és kezd el vizsgálni magadba azt, hogy mi az, mikor volt az, amikor bátor voltál, vagy mikor volt, amikor nem kellett bátorság ahhoz, hogy eredményes, sikeres legyél. Például, de ezt ültessétek át bárhova, ahol nektek, ahol veletek rezonál. Van egy túlzó elvárás bennetek. Ezt kell most levednetek, mint a kígyóbört. Az valós anya azt mondja, hogy tisztáld belső tudásodat. Tehát tiszteld azt, ami megvan benned, ahelyett, hogy másmilyen akarnál lenni. Tehát nem azt nézd, hogy mi nincs, vagy mire nem vagy képes, mire vagy képes, mit tudsz, mik az erősségeid. Egy anya mindig tudja, hogy mi a legjobb a gyermekének, de egy anya az nem mérgező módon nevel, és nem az a jó anya, aki miért nem vagy te magasabb, miért nem vagy te alacsonyabb, miért nősz te ilyen, miért vagy te ilyen buta, miért vagy te ilyen okoskodó. Nem ettől jó egy anya. A gyógyító anya bölcs, a bölcsesség alapján cselekszik, tudja, hogy nem lehet mindig minden szép és jó és tökéletes, tehát nem az alapján ítél, hogy most valaki épp a hullámvölgyben van, vagy a hullámhegy tetején, tudja, hogy ezek a dolgok változóak, tudja, hogy ezek a dolgok viszonylagosak, tehát nincs köze a szeretethez, az elfogadáshoz, az eredményekhez és a sikerhez sem. A siker is hullámzó. Amiben ma sikertelenek vagytok, az nem marad úgy örökké. És nem bizonyos dolgok hiányoznak. Megvan minden bennetek a sikerhez, és a sikertelenséghez is, mivel természetes velejárója az életnek, mindig van fent, és mindig van lent. Ti most valószínűleg lent vagytok, és magatokat hibáztatjátok, holott nem kellene. De figyelem, és ezt mondtam, itt most ti bántjátok magatokat a legmélyebben, legalábbis nekem arra a kártya arról beszél, hogy ezzel most nagyon fontos foglalkoznatok, és nagyon fontos, hogy itt változtassatok a dolgokon. Szeressétek magatokat, sokkal jobban tiszteljétek magatokat, sokkal jobban, és tegyétek meg azokat a lépéseket, amik szükségesek, és ezek nem azok lesznek, hogy milyen bátortalan vagyok, elmegyek egy, nem tudom, egy magabiztosság kurzusra, nem tudom. Mert itt az indítató energia, a mögöttes gondolat, a mögöttes hajtóerő az az, hogy én nem vagyok bátor, és nem fogadom el, nem szeretem magamat így, ahogy vagyok. De tegyétek meg azt, hogy az erősségeiteket nézitek, és azokat használjátok. Ezek között legyen meg az a bölcsességetek is, hogy tudjátok, hogy nem lehet mindig minden szép.
Igen, ér még 2-es lap, tehát az élet ilyen is és olyan is, ez a kettősség jellemzi, de a kettősség közötti, hogyha őszintén látjátok mindkettőt, ezt is és azt is, elég jól el fogtok tudni boldogulni. Jó, hiszen itt hímes tojások vannak, ez bőségenergia, ez teremtő bőségenergia. Áldás bevonzó energia. De vajon jól csináljátok-e? Legyetek őszinték magatokhoz, önmagatokról, a terveitekről, az elképzeléseitekről, hogy milyen elvárások vannak, melyiknek igyekeztetek megfelelni, és egyáltalán, hogy miért gondoljátok, hogy meg kell felelni? Most kezdjetek ezzel dolgozni, kezdjetek ezen változtatni. Felébredni és rálátni, hogy mik azok a dolgok, amiket pont fordítva néztetek eddig. Mind amikre pont nem azt a reakciót adtátok, ami a lehető legjobb. Dolgokat nem kell kiszínezni. Lehet, hogy túl nagyra, túl sokra vágytok, de ez a túl sok nem ti vagytok. Lehet, hogy néhányan túl magasra tettétek a lécet. Igen, ez az élvezetés, áramlás energia, ez ugye a kelyhek 1-es és a kelyhek 4-es. Amit mondjuk értünk, mert a stressz miatt most ez nem tud áramolni, ez az energia, de pont ezt mondta ez a szörnyecske kártya, hogy engedjétek áramolni a pozitív dolgokat, a pozitív gondolatokat, a pozitív érzést keltő gondolatokat, és itt már arra is érthetjük ezt, hogy hát kényeztessétek és jutalmazzátok magatokat, de ne olyan módon, ami az elvárás, ami mások, mondjuk mindenkire azt látod, hogy én idő megyek nem tudom, a körmöshöz, vagy az akárhova, de akkor ne a körmöshöz menjetek, most csak mondtam valamit. Jó? Tehát ne a többiek után menjetek. Önmagatok, ne az elvárások után, vagy sztereotíp dolgok után menjetek. Azután menjetek, ami titeket táplál, ami titeket tölt fel, és aztán át tudjátok azt adni másoknak. Tehát az ott esetben ne kurzusról kurzusra járjatok, hogy most ez, most az, most amaz, most itt dolgozok magamon, most ott dolgozok magamon. Nektek vannak a múltban olyan értékeitek, amikre rá kell látnotok, és egyszerűen nem tanulnotok kell, emlékezni rá. És hogyha megtaláltátok, akkor sokkal többre értékelitek magatokat, és egy csomó stressz, elvárás lehullik rólatok. Mert most úgy érzitek, hogy lépést kell tartanotok a dolgokkal, rohannotok kell dolgok után. Miközben a dolgok kellős közepén benne lehetnétek annélkül, hogy stresszesek lennétek. De nem lóolni kell a dolgok után, hanem rájönni, hogy a dolgok körétek rendeződnek. Ha elkezdtek másként tekinteni magatokra, több mindent megadni magatoknak, érzelmi szempontból pozitív érzelmeket. Valójában azt érzem, hogy van egy nagyon nagy elvárás, erre nagyon sok stressz épül, nagyon sok zűrzavaros dolog, felesleges dolog, mert kialakult bennetek egy olyan kép, hogy ezt meg ezt, és emezt meg emezt kell tennem ahhoz, hogy túljussak ezen a stresszen, ezen a nehézségen, ezen a problémán, pedig az egész sokkal egyszerűbb a ti esetetekben. Most ezen a teliholdas időszakon, legalábbis amikor nézitek a videót, kedves oroszlánok, vagy bárki, akit megérintett ez a videó, nektek ez most sokkal egyszerűbb lenne. Túl bonyolítjátok a dolgokat. Mert halljátok, látjátok magatok körül, hogy kinek ez, kinek az, kinek amaz működött, de nektek nem az fog működni. Lehet, hogy nekik működött, de lehet, hogy nem működött, csak nem merik bevallani, nem őszinték sem magukhoz, sem másokhoz.
De nincs is ezzel a dolog, tehát nem kell ezen ítélkezni. Biztos van ilyen is, biztos van olyan is, de teljesen mindegy, mert nektek egy harmadik dolog van. Egy harmadik dolog válik be. Vagy egy negyedik, vagy egy ötödik, vagy egy ki tudja mi. Most megint gondolkozom egy szóval, hogy persze, hogy megint nem jut eszembe. Na majd, ha eszembe jut, mondom. Felfedezés. Ez az érmék lovagjának a kártyája. Hát látjátok ezeket a hegyeket a napszemcsébe tükröződni, ezek a problémák, a kihívások, a nehézségek, hullámhegyek, hullámvölgyök. Hát felfedezhetitek, hogy jöttök ki ebből az egészből. Ez a felfedezésre váró dolog, ehhez most már kaptatok egy-két instrukciót, bocsánat. Remélem az intuíciótokat is megmozgatják ezek, és azok is fognak érkezni. De hát tudjátok, mi van? Tehát megint itt, hogy megmásszam valaki ezt a hegyet, meg kell tenni az első lépéseket. Tehát annélkül nem megy. Ez a kártya is már erről beszélt. Ez lehet, hogy egy hosszabb lépés, meg minden esetre úgy tűnik, úgy tükröződik vissza. Nem feltétlenül. Ebben a napszemben tükröződik vissza ez a hegy. Nem biztos, hogyha levennétek a napszemcsit, ugyanezt látnátok. Nem tudjuk. Lehet, hogy pont ugyanilyen nehéz és hosszú út áll előttetek, még lehet, hogy másoknak sokkal rövidebb. De ez az út élvezetekkel van teli. Nem feltétlenül és csak kihívásokkal. Mert ez az út sokkal könnyebb, mint ahogy neki veselkedtek. Ez az, amikor valaki túltolja a dolgokat, túlaggódja, túliszkulja, túlagyalja. Pedig egyszerűen csak az első lépést kellene megtenni, meglépni. A többi meg már adná önmagát. Nyilván egy mélyponton vagytok, ezért látjátok így a dolgokat, sötétebben látjátok a dolgokat, igen. Sokkal több mindent tenni és megváltoztatni valót láttok benne. Vagy abban látjátok a megoldást. Mit tudunk még a helyzetről? Látjátok, még a kártya is fejjel lefelé jön, nem látjátok pontosan, hogy miről van szó, mármint úgy, vagy lapjával lefelé. De egyébként fejjel lefelé is, azt hiszem, hogy az autofókusz már elment, úgyhogy fordítom így, a képet így látjátok. Hát látjátok ezt a koszos, ormos, nem is tudom én milyen vitorlát, ami valószínűleg itt percek, órák kérdése, hogy továbbra is szétszakadjon, tovább foszlik, és végsősorban teljesen alkalmatlanná válik mindarra, ami a alapvető funkciója lenne. Picit azért én ebből egy ilyen figyelmeztetést is látok nálatok, hogy itt valahol hát igen sürgős lenne ezt a dolgot helyén kezelni, és jól látnotok, és tényleg beadni az orvosságot ennek a vitorlának idézőjelben, mert ezt tudna titeket előrevinni, de pont itt van a gond azzal, amivel át tudnátok lendülni a vágyott, kívánt állapotba. Egy nyugalmasabb, stresszmentesebb, élhetőbb állapotba. És mondom, bármely életterületről is jön most a stressz, bár a holtvászis idő első részéből tudjuk, hogy mindenféleképpen valamelyik kapcsolati rendszereteket érinti. De nálatok ezért is kiemelkedően fontos, hogy rávilágít a kártya, hogy itt nem kívülről valakivel van a konfliktus, vagy nem ott tudjátok megoldani, belül tudjátok megoldani. Magatokról mit tartotok, mit gondoltok. Egyébként azt mondja a kártya, hogy itt a szerencse és a változás között összefüggés van, tehát a változások szerencsések lesznek, szerencsét hoznak, vagy a szerencsés dolgok vezetnek a változásokhoz, de megint azt mutatja, hogy nem kell túl reagálni a dolgokat. Tehát ez a vitorla vagy magától helyre jön, vagy kitart, vagy a lehető legjobb az, hogyha elszakad és tönkre megy. Legyetek rugalmasok, maradjatok rugalmasak,
Fogadjátok el a változásokat, vagy a dolgokat úgy, ahogy vannak. Pozitív oldalát nézzétek, az erősségeiteket, ne a gyengeségeiteket. Tehát itt a vitorlának is nem azt kell nézni, hogy milyen gondjai vannak. Igen, vannak, de a szerencse pártol titeket. Tanuljatok az utazásból, tehát a tapasztalatot szűrjétek le, ne ítélkezéseket magatokról vagy másokról, ne elvárásoknak feleljetek meg, hogy így kellett volna lennie, úgy kéne történnie, ilyen pedánsan, olyan tökéletesen, olyan nem tudom milyen. És néhány olyan lényeges választ fogtok megkapni, amit lehet, hogy eddig fel sem tettetek magatoknak. Ez most furcsán és ellentmondásosan hangzik. Nagyon kell tudni kérdezni. Ez olyan, mint a beavatás. Tehát az, hogy megkapd azt a választ, ami segít, el kell jutni arra a szintre, hogy jól tudjunk kérdezni, hogy jól tudj kérdezni. Tehát meg kell ugrani egy bizonyos szintet ahhoz, hogy a következőbe beavassanak, hogy a válaszokat tudjuk érteni. Remélem, hogy akinek ez szól, az érti, hogy miről beszélek, azt tudja, hogy miről van itt szó. Ilyen értelemben kapjátok meg majd a választ. Lehet, hogy még nem fogalmazódott meg bennetek, de a választ megkapva, vagy meglátva azt a választ, hogy miként kérdezzetek, mi a fontos, mi a lényeges, úgy már sokkal eredményesebbek lehettek, és egyik válasz jön majd a másik után, ahogy bennetek is pontosodik egyik kérdés, tehát összeszedettebbek lesztek, tisztában látjátok a dolgokat. Ezáltal a válaszokat is megkapjátok, és olyan válaszokat kaptok, amik előrevívőek. Hogyha van valami, amit folyamatosan kérdeztek, és mindig olyan választ kaptok, amivel vagy nem tudtok mit kezdeni, vagy amit már megtudtak, tehát van válasz, csak válaszsal nem mentek semmire, akkor rossz a kérdés. Akkor még nem vagytok azon a ponton, hogy jó kérdést tettetek volna fel. Mélyebbre kell lásni. Mert igen, van ez a picit felszínes dolog itt, ami nem rossz értelemben van természetesen, nem ti vagytok felszínesen, felszínét látjátok még csak a dolgoknak. De hisztek ennek a felszínnek. A lényegét látjátok, a lényegi dolgot látjátok benne, holott a lényegi, az a felszín alatt van. Mélyebbre kell lásnotok. Ugye ez a felfedezés lényege, halak energia, 5-ös házas energia, ez az 5. ház az abszolút ti vagytok. És mi van még itt? Nem, jaj, egy Vénusz. Hát 5-ös ház, Vénusz, halak, 5-ös ház, Vénusz, halak megint, sodródni az árral, megint egy vizes energia. Tehát menni, haladni az életet, elfelejtettétek élni és élvezni a saját életeteket. Pedig ti vagytok az oroszlánok, ti vagytok az 5-ös ház, a boldogságháza, az örömháza, a lazaságháza, a bulik háza, a szerencseháza, a maracomban háza, tehát amikor minden jól alakul és jól működik, a spontaneitás háza, ettől az énetektől eltávolodtatok. Ráfeszültetek valamire, és most így vissza kell oldódnotok, vissza kell lazolnotok a dolgokba. De ez nem a körülmények változásától, vagy tökéletesedésétől kell várnotok, hogy ideálisak lesznek ezek a körülmények. Hát néhányatok egyébként lehet, hogy a szerelembe is fel fog oldódni. Ez elsősorban azoknak szól, akik új párkapcsolatokat fognak kialakítani. Ez lehet a gyermekáldás is, aki gyermeket szeretne, nem kell azon, hogy ilyen körülmény, majd ha ez meg lesz, az meg lesz, a munkám, most nem
Ha gyereket akartok, akkor ezeket el kell engedni, hogy a körülmények milyenek. Meg egyébként bármi. Jó, hát bármi, amire várnátok, hogy majd. Hogy alakul, és majd akkor. Nem, az első lépést kell megtenni, és a körülmények majd akkor alakulnak, így vagy úgy. Ez valami olyasmire vártok, vagy valami olyasmiben látjátok a megoldást, ami nem az rossz helyen, rossz dologban. Milyen segítséget, üzenetet kaphattok még ezzel kapcsolatban? Lehet még erről tudni. Oroszlán naphold, aszcendens, vagy bármely oroszlán érintettség esetén, vagy bárki, akit megszólított ez a videó, és itt nézi éppen, azoknak mi az üzenet? Hát eléggé nem meglepő. Megint itt van ez a mi kis vitorlánk, és oda nézzetek? Itt már jobb állapotban vannak a vitorlák, sőt, több is van itt. De egyébként itt van az önállóság kártyája is, minő meglepetés, erről is volt már szó. Itt az idő, hogy egy kis időt töltsetek el egyedül, a gyermeki vagy a régi énetekhez visszataláljatok, a boldogsághoz, az önfeledtséghez, a szorongások, elvárások nélküli életetekhez. Ez néhányatoknál, hogyha párkapcsolatban vagytok érintettek, akkor látjátok, tehát a szingli léthez is egy picit visszatérni, vagy megmaradni abban, megnyugodni abban, nem azt látni benne, hogy miért nem találok én párt, miért nem az ideálisat vonzom be, miért nem egy hosszú távú kapcsolatot vonzok be. Tehát vannak olyan életutak, életfeladatok, amik vagy konkrétan arról szólnak, vagy egy olyan feltétellel vannak, hogy az ember ne legyen párkapcsolatban. Tehát vannak ilyen életek is. Tehát az is egy társadalmi sztereotíp elvárás, hogy mindenkinek kell, hogy legyen egy társam, mert mindenkinek megvan a lélektársa, vagy az ikerláng, tudjátok, hogy erről mi a valóság már, és akkor az embernek a hajója úgy ér révbe, hogyha ez megvan. De tartós, állandó párkapcsolat, gyerek, kutya, macska, család, nem tudom mi. Vannak, akiknek ez, mert ez tartozik az életútjukhoz, része, vagy akár célja is kifejezetten ez. Még vannak másoknak pont az ellenkezője a célja, vagy a feltétele az életútjuknak. Ez most egy példa, tehát nagyon sokféle élet van, és nem lehet ráhúzni ilyen skatujákat dolgokra. Nálatok van valamilyen elvárás, ami a ti esetekben nem működik, vagy nem úgy van, vagy szögesen ellentmond, szembe megy a többséggel. De egy picit egyedül maradtok, vagy magatokra figyeltek, mentesítve is magatokat mindenféle elvárásoktól, a sajátotoktól is, másokétok is, akkor tisztázódni tudnak bennetek dolgok. A jövőtök szempontjából, az énetek szempontjából, hogy ki vagyok én ennek a kérdésnek a szempontjából is, és hát megnyitnak lehetőségeket, kapukat, olyan lehetőségeket, kapukat, amik lehet eddig a horizonton sem voltak a számotokra. Olyan dolgok felé nyit meg kapukat, amikbe eddig nem is gondolkodtatok, vagy amikbe eddig nem is volt rálátásotok, mert alapvetően úgy gondoltátok, hogy hát hol vagytok ti ahhoz, hogy. Tehát az önmagatokról alkotott negatív vélemények fel sem vetettek előttetek lehetőségeket, amik ebben az időszakban megnyílhatnak előttetek, a szemetek elé kerülhetnek,
és tulajdonképpen csak meg kell tenni az első lépést, és nagyon messze vezetnek titeket. És valóban, hogy itt az árbocokról már láttam, hogyha olvassátok azt meg, tehát azért itt lehetőségek, és rengeteg ösvény. Nem egy választani is lehet, mint hogy a rengeteg lufiból is választhatok. Valahol az életetek hát vagy akár szó szerint, vagy akár átvitt értelme. Tehát visszakerültök a startvonalra, de ez nem rossz dolog, ez jó dolog, mert újra rengeteg mindenből választhattok. És nem kell, hogy bármi is korlátozzon titeket, bármilyen elvárás is. Bárki támasztja is azt. Nyugodtan, örömmel választatok, örömmel induljatok a nulláról bizonyos értelemben. Mert ez egy nagyon nagy kaland, és nálatok is látom azt, amit a Kosnál, hogy olyan dolgokat hívhat be az életetekbe, illetve olyan dolgok felé haladhattok, amik általatok még meg nem tapasztalt dolgok. Nálatok azt mondják, hogy határtalan lehetőségek. Hát, kedves oroszlánok, kívánom, hogy találjátok meg a sok lehetőség közül azt, ami a tietek. Tudjátok megragadni a saját kis lufitokat, vagy akár 5-öt is, ezek közül a lufik közül, vagy amennyit csak lehet. A halak időszaka kimondottan fontos lehet egyébként a dolgok szempontjából. Illetve amikor a Vénusz a halakban járt vagy jár, illetve a saját 5. házatokban. Ennyi volt az üzenet tehát a számotokra. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ha tetszett, ne felejtsétek el lájkolni, és remélem, hogy hamarosan találkozunk egy másik videóban. Sziasztok! Na hát, kedves nyilasok, nyilas nap, nyilas volt, nyilas aszcendens, vagy bármely preferált nyilas állásotok ok lehet arra, hogy ez a videó nektek szóljon, illetve természetesen egyszerűen csak, idézőjelben csak az is, ha úgy éreztétek, hogy nektek szóló fontos üzenet, információ van itt, mert nem csak nyilasoknak, szóval természetesen a megérzéseitek azok mindent felülírnak, mindig támaszkodjatok azokra elsősorban. De mikről is szól nektek ez az üzenet? Ugye az alsó világkártya nálatok is még itt van, hiszen azt a tűz elemeknek hoztam, tehát ennek a 3 jegynek Kos, oroszlán, nyilas, ugye ti ezek egyike vagytok. Ugye ez a kártya már rámutatott, hogy van ott valami az árnyékba, valamilyen árnyékmunkába, valamely nem szeretett dolog várhat rátok, mint kincs, mint megoldás, mint lehetőség, és erre érkezett nektek. Hát egy elég bosszantó kártya lehet, hogy bosszantó lesz ez a válasz, mert pont a bosszantó részletekről beszél ez a kártya, hogy hát fogadjátok jó szívvel, örüljetek annak, aminek nem örültök. Üdvözöljétek a nem kívántat. Mert hogy van valami ebben az időszakban, az életetekben, ami nagyon nem kívánt dolog, a hátatok közepére sem kívántátok volna, vagy bosszantó dolog, egy nem kívánt hír, egy gondolat is lehet néhányatoknál, ami zaklatottságot okoz. Valami gubanc van itt, tehát ezek a kígyók, és sok kígyó, az nem véletlen, amik azért így elég jól össze tudtak gubancolódni, és egy olyan masszív lelki állapotot, érzelmi vagy mentális állapotot okoznak nálatok, ami nagyon kemény nektek, nyilván mindenkinek a saját életében, és amit azért nem tudtok olyan könnyen kezelni, amiből nem tudtok olyan könnyen kijönni. Tehát picit így fogva is tart titeket, szorongat titeket valami, egy helyzet, egy szituáció, egy fennállás, valami fennforgás van. És hát azt mondja a kártya, hogy tehát legyetek belátással, és több kártya is mondja ezt, majd mindjárt rátérünk erre, szóval ez nektek nagyon fontos, hogy legyetek belátással arra, ami történik, ugyanis van ez az univerzumi törvény, hogy semmi sem történik hiába, hogy minden tapasztalat előre visz, a kihívások érted történnek, nem ellened,
ezeket elég nehéz elfogadni, amikor az ember valóban benne van egy ilyen szituációban. De igen, ezek a mozdonságok számodra most ajándékok, mert ezek lehet, hogy embert próbálóak, de embert formálóak is. Egy olyan átalakításon, egy olyan fejlődésen kalauzolnak, visznek téged végig, már lehet, hogy inkább érzed úgy, hogy kényszerítenek bele, ami sorszerű. Amivel kapcsolatban, hát bizony megállapodás született még leszületésed előtt, a lelked pontosan ezért választott lesz az életed, ezeket a körülményeket, hogy ezt majd egy ponton, ezen a ponton, a kosteli hold pontján ezekkel szembesülj, ezeknek a keresztüzébe találd magad. Szóval nem véletlen, ami most keresztül mész. Ez egy átalakító energia, erre az átalakulásra szükséged van a jövő szempontjából. Ugye ennél a teli holdnál minden a jövőért történik, ugye Imhotep hozta be ezt az energiát nekünk, vagy ő mutatja ezt az energiát, hogy ez itt van, ez az időminősége. Tehát ami most átalakul benned, az a jövődért alakul át, de itt benned kell, hogy átalakuljon. Ez egy jó hír, a ténylegesen jó hír az, hogy nyilvánvalóan ez egy átmeneti időszak vagy dolog, helyzet, szituáció, és annál tovább, mint ami szükséges, nyilvánvalóan nem kell benne maradnod. Tehát, hogyha megoldottad, ha megfejlődted, akkor nyilván ez változni fog, ez alakulni fog, és azért itt a mágia őrzője kártyát látjátok, tehát óriási energiák szabadulnak föl, ha ezt sikerül megtenned, ezen keresztül mész, olyan mágikus dolgok történnek veled, ami tényleg csoda vagy varázslat számba mennek, tehát ezt értsétek úgy, hogy elképzelhetetlen jelenleg a számotokra, tehát tényleg csoda lenne, innen nézve. De ugye ezek már akkor történnek, amikor már a másik oldalon leszel, úgymond a dolgok után. Azt mondja ez a kártya, még maradva a kis árnyvilág kártyátoknál, hogy az ember élete olyan, mintha egy vendégház lenne. Nem egyik reggel se tudhatjuk, hogy ki fog bekopogni az ajtón, hogy mi érkezik, hogy mit tartogat az a nap számunkra, milyen vendéget, milyen történéseket. Van, hogy öröm, van, hogy depresszió, van, hogy aljasság, pillanatnyi tudatosság, mindig más-más kopogtat be. Nem úgy kell nézni a dolgokat, hogy ha az öröm kopogtat be, akkor ez egy jó nap, hogyha a depresszió vagy árulás, akkor ez egy rossz nap, mert mind a kettő csak vendég, tehát jön és megy. Az egyetlen állandó a ház, azaz ti. És ez sokkal fontosabb minden másnál. Hogy mi az, amit tudsz titeket segíteni, támogatni, erőt adni, mi az, amin keresztül megélhetitek, hogy nem vagytok egyedül, tehát támogatást kaptok hozzá. Arra egy nagyon érdekes kártya jött, ez a megbocsátás kártyája. És talán néhányatoknak akár konkrétan rá is világíthat a bosszúságra, hogy miért vagytok bosszúsak, vagy hogy mi az, amit nem tudtok lenyálni, mi a békátok. És ez a kártya itt a megbocsátásról beszél, elvárt megbocsátásokról, hogy most magatoknak vagy másoknak kell megbocsájtanotok, az természetesen változó lehet. Amire ez a kártya felhívja a figyelmet, az hogy ez ne legyen elvárt. Akár más valakivel, akár saját magaddal tartasz haragot, mert hogy magadra haragszol. Akkor figyelembe kell venni néhány dolgot. Nem azt, hogy megbocsáss minden áron, és ez szükséges, muszáj, és azonnal, mert az az elvárt, az a jó kislány szerep. Nem mondja ez a kártya, hogy bocsáss meg, hogy tanulj meg megbocsájtani. Ez a kártya azt mondja, hogy nem, tanuld meg, hogy hogyan tudsz eljutni a valódi megbocsátás állapotába.
És ez nem egyenlő azzal, amikor kimondom, hogy bocsánat, amikor kimondok szavakat, bocsánatot kérek valakitől. Hát jól tudjuk, hogy ezt lehet úgy is mondani, hogy nem éreztük át, és sokszor nem is kell mondani ahhoz, hogy teljes mértékig átérezzük. Úgyhogy ez a kártya azt mondja, hogy a saját módotokon bocsássatok meg magatoknak vagy másoknak, találjátok meg, hogy miként tudjátok ezt valóban átérezni, és valóban megtenni, meglépni a magatok módján, a saját időtökbe, mármint hogy nem azért, mert most már eltelt egy hét, akkor most már illő lenne megbocsátani, hanem tehát adjatok rá időt magatoknak, amennyi szükséges, de gondolkodjatok el rajta, hogy lehet, hogy ez a jelen. Tehát ne kötelességből bocsássatok meg, hanem azért, mert átlátjátok a helyzetet, abban a szerepeteket, amit meg kell bocsájtanotok magatoknak, vagy másoknak, vagy magatoknak és másoknak. Mert nem a kötelességből tett bocsánatnak, megbocsátásnak van itt az ideje, hanem a belátásnak, hogy a megbocsátásnak el kell, hogy jöjjön egyszer az ideje. Ez nagyon sok álmatlanságon át tud titeket segíteni. Az lehet az igazi megbocsátás, az igazi nyugalom. Nem az, amikor kötelességből megbocsájtunk, hanem amikor szívből megbocsátunk. Picit meg kell itt nyitni bizony ezeket a szívcsakrákat. Egy bizony tehermentesíteni kell, és nem picit talán. Mi történt? Most ezen a ponton erre ránézünk, mielőtt tovább mennénk a mágia őrzőjére, ami ugye mondja, hogy a saját magad mágikus készségeit, képességeit, vagyis olyan teremtő energiát, tudjuk, hogy a szívünkkel teremtünk, hogy szóval azokat hogy nyisd meg. Valószínűleg ez a harag, ez a mi itt megkövölt nálatok, vagy tényleg egy ilyen kisebb követ érezni. Hát ez most nem biztos, hogy fizikai valóságában ekkora, de tényleg olyan kemény, mint hogy a kőszerű lenne. Hát nem egy ilyen mészkőszerű, hanem mit tudom én, egy gránit, vagy nem is tudom mit. Talán gránit, talán torzás, de ahhoz hasonlóan elég kemény, semmiféleképpen sem mészkő keménységű dolgot, hogy bármilyen kövesedés van a szervezetetekben, az lehet ennek is a jele egyébként. Nyilvánvalóan az epekőhez ugye ez a magyar nyelv szépen megőrizte, szépen rámutat arra, hogy hát az ilyen epés dolgok, az ilyen harag, az epekővet hoz létre. A szívcsakra megnyitásához szeretnénk üzenetet kapni a nyirasoknak. Az értetek történik, nem a másikért kell megbocsájtani, nem a másiknak lesz jó, ezt mindig elmondom. Ez értetek történik, a megbocsátás mindig. Együttműködő szív, na ez már nagyon jó, hogy itt van. Bár nem marad az elején, de ettől függetlenül külön fogjuk olvasni, mert valahol vezérfonal ez, de mégis ez a következő lépés, nagyon érdekes. Hát persze 11-es száma van, és ez a sok egyes szám nekem az egót is hoz, és mivel ti nézitek ezt a videót, itt lehet, hogy a ti egótokról szól, ezt ne dobjátok el ennek a lehetőségét, kérlek. Szenvedélyes szív. Hát ezzel itt van egy elég erős ego, ami szeretetnek hát álcázza önmagát, bár van ebbe ego, de persze van ebbe szeretet, de nyilván a szeretet
Nem az én gondoskodás, én gondoskodni akarok, és akkor te engedd, hogy gondoskodjak rólad című fejezetről szól. Hát ezek most elég kemény dolgok lesznek, amiket itt hallotok. Kérlek, ne felejtsétek el, hogy ez egy árnyék munka, tehát nem ítélkezés folyik, hanem rávilágítás, hogy mi az, amivel tudtok segíteni saját magatoknak, mi az, amitől nektek könnyebb, jobb lesz, boldogabbak lesznek, megnyitjátok a szívcsakrátokat, és számotokra szeretetteljesebb életet tudtok élni, mármint hogy jobban áramlik hozzátok, felétek, és a szeretet. Jó, mert itt van egyfajta vágy arra, hogy mit lássatok, mi vegyem titeket körül, milyen emberek, milyen hangulat, harmónia, békesség, szeretet, nagyon szép dolgok, amikre vágytok, de nyilvánvalóan a körülmények nem véletlenül nem ilyenek. És ti ezt nem nagyon tudtátok elfogadni, igazságtalannak érzitek, vagy magát a körülményt, vagy néhány embernek a szerepét, ahogy viselkedik, ahogy nem hallgat rátok, hogy nem követi a tanácsaitokat, vagy nem úgy éli az életét, ahogy ez a lehető legkevesebb problémát vagy konfliktus. Ez nagyon sok ellentmondás van, ellentmondásos viselkedés. Van itt elvárás is. Tehát, hogy kinek hogyan kellene viselkednie, példamutatóan, tiszteletre méltóan, ebből adódó frusztráltság, düh. Tehát itt nagyon nem tudod valakinek elfogadni a döntéseit, vagy személyiségét, a gondolatait, az életét. Benne van az is, hogy eléggé arra összpontosítasz, ami rossz, ami kifogásolható. Nyilvánvalóan nem olyan egyértelmű, hogy az a vendég, aki bekopogott, az az öröm vagy a bánat, mert lehet, hogy egyik pillanatban öröm, a másikban bánat, de ez nem jelenti azt, hogy a következő pillanatban nem jön megint az öröm. Tehát nyilvánvalóan mindenkiben van jó, benne is van jó, és itt is van, amit meg lehet bocsájtani. Mindig mindent meg lehet egyébként. Tehát ha felcsattan, hogy na már pedig van olyan, amit nem lehet ezt és ezt nem, ez az ego hangja, tehát ezzel tisztába kell lenni, tehát ne felejtsétek el, árnyék munka. De ezt a frusztrációt így tudjátok letenni. Ez a helyzet, hogy ezt a frusztrációt így tudjátok letenni, és ebből a fátyolból hirtelen két dolgot látok, amit megjelenik. Egyrészt, hogy ezt látjátok, másrészt legalább látjátok, másrészt, hogy nem látjátok elég tisztán, valószínűleg, kellően tisztán még. Tehát egy picit jobb rálátásra még mindig szükségetek van, miközben azért már kezditek átlátni. Hát ennyi fénnyel, ennyi napenergiával persze, hogy. Ez a kártya már konkrétan arról beszél, figyeljetek, az önsajnálat, az önszabotálás. Jó, tehát amikor arra fókuszáltok, hogy mennyire nincsenek rendben körülöttetek a dolgok, az valahol egyfajta önsajnálat, amivel szabotáljátok magatokat. Tudjuk, hogy nagyon nagy energia fog felszabadulni, hogy ezt az energiát valami visszatartja. Ezt tartja vissza. Valakiket, valamit nem tudtok elfogadni, és ezzel nagyon sok mindent gátoltok a saját életetekbe. Kalandvágyó szív van itt, vitól lehet bontani, ha eljött az ideje, de legyetek rajta, hogy eljön az ideje. Nem külső elvárások, meg belső elvárások. Legyetek rajta, hogy eljussatok a valódi megbocsátáshoz. Ez a ti vitorlátok, amiben bele tud kapni ez a szél, és óriási lehetőséget nyit fel előttetek. Vagy számotokra, nyit meg számotokra, hát nyilván előttetek is. Adjatok engedélyt magatoknak.
hogy ebből a dühös, mérges kikötőből kihajózzatok végre, hogy elengedjétek azt, ami történt, vagy elhagyjátok, mondom inkább úgy. Sokszor megbocsátani valakinek az azt is jelenti, hogy elengedni az életünkből. Lehet, hogy azért volt csak valaki benne, olyan szerepet játszott az életedben, negatív szerepet, mert arra volt szükség, hogy meg tud bocsájtani a történteket, és ha ezt megtanultad, akkor elengeded őt az életedből, kilép az életedből. Itt mindenféleképpen értetek van ez a megbocsátás. És picit olyan, mint hogyha feltétele is lenne annak, hogy. De itt valódi megbocsátásról van szó, és higgyétek el, lehetünk, tehát az ego meg tud minket győzni arról, hogy én már megbocsátottam. Aztán a következő mondat mégiscsak felhánytorgatja, hogy mi történt, és olyan módon számol be arról, hogy mi történt. Tehát amíg fáj, amíg háborgat, amíg még téma, addig biztos, hogy nem bocsájtottatok meg. Tehát amit megbocsájtottunk, arról nem beszélünk, azzal nem foglalkozunk. Mert az már rendben van téve. Tehát te is, ha reggel felöltöztél, rendben rajtad van minden ruhadarab, akkor a nap hátralévő részében nem fogsz újabb ruhadarabokat fölvenni, mert az már megvan, vagy megvolt. Nem is tudom, mit mondjak. Tehát értitek? Tehát nincs szükség rá. Amíg téma, amíg foglalkoztat, addig még nincs rendben. Hát és igen, ez az alkotó, testteremtő szív, ez nagyon ide a mágus őrzőjéhez kapcsolódik, ezekkel a gyönyörű zöld energiákkal, és itt azért már meg is jelenik a háttérbe egy több szempontból is ellentétes energia, és ez a villám itt a torokcsakránál. Megint a kimondott, ki nem mondott szavak, a dühös szavak. Tehát kreativitás, szenvedély, öröm helyett valami nagyon más van most körülöttetek, és itt kulcsfontossága van a szavaknak, a kimondott és ki nem mondott szavaknak, mert mondjuk még nem éreztétek, hogy eljött volna annak az ideje. Mit tesz téged nyitottál, drága szív? Ezt a kérdést hozza fel, veti fel ez a kártya. Legyetek türelmesek, meditáljatok azon, hogy tudnátok megbocsájtani, vagy még jobban megbocsájtani, ha úgy érzitek, és nagyon nem megy, hogy az egót letegyétek, mert az egó nagyon mondja, hogy én még megbocsájtottam, akkor kérdezzétek úgy, hogy még jobban, még mélyebben megbocsájtani, még jobban átérezni a megbocsátás energiáit. Nyújthattok egy fehér gyertyát is. Kérjetek jeleket, felismeréseket. Kérjetek válaszokat, és figyeljétek, hogy mi érkezik hozzátok. De ez a testteremtés, társalkotás, tehát először kell a szándék, hogy ha nem is tudtam még megbocsájtani, vagy úgy megbocsájtani, vagy olyan forma, vagy kötelező, hogyan tudok? Hogyan tudok eljutni abba az állapotba, hogy azért, mert én akarok megbocsájtani, azért tudjak megbocsájtani, ne elvárásból vagy kötelességből. Most akár magatoknak van szó, akár másokról. Nem is szeretnék rákérdezni, hogy mi történt. Ez mindannyiótoknól más-más lehet. Mindannyiótoknak ez nyilván tudjátok, hogy mi az, ami miatt ennyire haragosak vagytok. Tehát nem ez van a történet gyújtópontjában, amiről beszélnek a kártyák. Aztán. Mindig úgy rakom vissza a kártyákat, hogy hát így jó messze egymástól direkt. Tudom, így különböző sorrendben is. Mégis kijött ez a két kártya, amelyik itt napi videóban aktuális lesz a levegőelemnek. Tudom, hogy ilyen nyilas vagytok, de mindannyiótokban benne van itt az ellenállás.
Mindannyiunkban benne van, mindannyiunkban benne van, bocsánat, mind a 12 elem, tehát a levegő elem is bennetek van, ikrek, mérleg, vízöntőjegyről beszélünk, ugye? Tisztelet, ellenállás, szenvedély, magány, elválás, nagyon magányos a szívetek. De itt az ellenállás az, ami az elváláshoz vezetett. És most mindegy, hogy nyilvánul meg a hétköznapi életbe, hogy valaki más az, aki ellenáll, nem ti. Úgy gondoljátok. Lehet, hogy ti. Van olyan közületek, akik ti. Lehet, hogy van olyan, aki azt mondaná, hogy a másik. Ez mindenféleképpen bennetek is van ellenállás, ha kívül megjelenik. Hát a tisztelet, az kell a megbocsájtáshoz. Ez kétségtelen. A ti természetesen valótok, a szívetek, az, aki a történteken kívül, vagy a történtek alatt, akik ti valójában vagytok, az egy nagyon érző szív, és ezért ilyen nagy probléma, hogy nem tudtok megbocsájtani, mert a ti lelketek meg szeretne bocsájtani, a szívetek meg szeretne bocsájtani. Mert ez a természetes számotokra már, tehát a lelketek egy olyan fejlettségi szinten van, ahol ez a természetes már a számotokra, és minden, ami nem ez, ami ennek az ellentetje, az nagyon nagy frusztráltságot okoz bennetek. Nem természetes nektek, hogy el legyetek válva. Azoktól, akiket szerettek. Nem véletlen, hogy ez a diszharmonikus állapot ennyire zavar titeket, ennyire nem tudjátok elfogadni, amiről itt beszélt az egyik kártya. Elszigetelődtetek, elmagányosodtatok, de itt van a szenvedély a háttérben. Ez a dolog nem csengett le. Akár önmagatoknak kell megbocsátani, saját magatokkal is újra jóba lehettek. Ha ez egy párkapcsolat, akkor itt rengeteg szenvedély van még a háttérben. Hogy ez most konkrétan romantikus értelemben, mármint hogy egy pár lesztek-e, vagy mondjuk egy közös gyermek, vagy bármely más közös projekt, ügy, az, ami mentén együtt kellene még dolgoznotok, és szenvedélyesen tenni érte. Az változó lehet, de itt közöttetek a dolgok még rendeződhetnek, harmonizálódhatnak. Értem, hogy határokat szeretnétek húzni, csak nem feltétlenül jól sikerült. Mi ezzel kapcsolatban az üzenet? Átmeneti hullám. Hát most úgy átmeneti, vagy egy átmenetet, egy átalakulás, tehát lehet ez is, az is. Nyitottan öleld át a változás hullámait, fogadd tárt szívvel, nyitott szívvel a változás hullámait, lehetővé téve, hogy ez a változás, az az átalakulás, amin te keresztül mész, átformálja az életedet. Valaki megváltozott, és azt nektek, ti bennetek félelmet, vagy bármi mást okozott, nektek is változnotok kell. Jó, tehát van bennetek egy nagyon nagy ellenállás a változás, az átalakulással szemben. Ezt az átalakulást, ezt tisztelnetek kellene.
kivált kép azoknak, akiknek ez a gyermekük és mondjuk a felnövekedéssel más utakra indulna, mint ti, vagy amit ti gondolnátok, vagy szerettétek volna, vagy nem a ti utatokon jár, vagy nem az általatok elképzelt úton jár. Ilyen értelemben is itt van, akikkel így rezonál, azoknak is szól. Nem fogjátok elveszteni. Milyen érdekes, tehát itt is mennyire egymásba gabajottatok, itt is, és most, ha ez romantikus kapcsolat, akkor értelmezzétek úgy, de ha nem romantikus kapcsolatban vagytok, akkor pedig csak azt lássátok, hogy ez a két lélek itt tartja, fogja, óvja, védi, szereti egymást. Nem kell elengedni, nem fog elszakadni, nem fog eltűnni. Nem kell eltűnnie. Lehet, hogy átalakul, hogy miért van ott, vagy hogy van ott. De valamilyen értelemben az életetek része fog maradni, olyan értelemben, amilyen értelemben kell. Úgy, ahogy volt, nem maradhat, nem lehet. Ez nektek egy szívfájdalom, ez a változás. Ellenálltok. Hát legyen kimondva, de ez egy tiszteletlenség. És minél jobban fölcsattan ezen valaki, annál inkább igaz, várjatok, a borostyán. A támogatás fontosságáról beszél a borostyán. Tisztelni kellene ezt a döntést, és támogatnatok. Így van itt a tisztelet szó. Mint ezt a fiókát segíteni felnevelgetni, segíteni felnőni, gondoskodni, támogatni róla. És most nem úgy akarja, hogy támogass, vagy nem úgy akarja, hogy gondoskodj róla, akkor gondoskodj róla úgy, ahogy szeretné, és ahogy el tudja fogadni. A függetlenségtől, valakinek a függetlenedéséről, távolodásáról van szó, megijesztett azt titeket. Jobban szeretnétek az eddigi felállást. Megint itt van a büszkeség, a makacság, elfogadni, hogyan elfogadni a támogatást, a segítséget, hogyan adni. Ez itt a téma, amiről nektek szó van, de a legfontosabb az, hogy megbocsájtani azt, ami van, elfogadni azt, ami van, és együttműködni, és így támogatni. Tehát igen. Ugye nyitottnak lenni erre a változásra. Itt van megint a hold, a gondoskodás energiája. A 11-es ház és a Skorpió, mind az átalakulás háza. Hát nagyon határozott elképzeléseid lehettek arról, hogy mi legyen, mi lesz, hogy lesz. Álmaid voltak, nagyon sok mindent megtettél, vagy megtettél volna, hogy ezek megvalósuljanak, mert itt van a 11-es szám, a teremtés energiája, a teremtés szám, a vízöntő energia, megint levegős energia. Tehát a megvalósult, vagy beteljesedett álmok háza, de ez a ház átalakuláson megy át kell ezt alakítanod. Természetesen a november, már csak a Skorpió, a 11-es számokán is egy nagyon fontos időszak lehet. A novemberi holdfázis videókat majd mindenféleképpen nézzétek meg. Úgy az új hold, mind a teli hold energiáinak üzenetét, illetve 11-ére biztos, hogy fogok készíteni megint egy videót. Azt is nézzétek meg, ez az időszak kiemelten fontos lesz ezek az időszakok kiemelten fontosak lesznek nektek. Jó, kedves nyilasok, ennyi volt a ti üzenetetek. Hát most elég keményen kaptátok, van is
amit elfogadni, befogadni, megemészteni. Remélem, hogy sikerül, ne felejtsétek el, mivel indított a kártya, ez értetek van, nem ellenetek, nem ítélkezés, nem szembenállás, semmi hasonló. A segítőitektől, az angyalaitoktól, tiszta szeretetből jövő üzenet, hogy mivel lehet nektek könnyebb, hogy hogyan tudjátok teljes mértékben átalakítani az életeteket, szeretetteljessé, harmonikussá, pont amire vágytok, csak más úton és más elképzelések mentén. Mert óriási teremtőerő van bennetek, és ez a teremtőerő át tudja alakítani az álmaitokat is. Nem arról van szó, hogy erről le kellene mondani, hanem arról van szó, hogy rugalmasan kell alkalmazkodni, és úgy más formában létre tudtok hozni értékes, szeretetteljes kapcsolatokat, kötődéseket, életet magatoknak. Nagyon sok minden szép dolgot tudtok ti még létrehozni, alkotni, megteremteni, de legyetek tudatosak azzal kapcsolatban, hogy mi az, amit ezek közül tényleg meg is élhettek, és meg is tapasztalhattok jelen életetekben. Mert a szabad választás bolygóján elünk ez igaz, de ez azt jelenti, hogy mindig választhatunk a fény és a sötétség minősége között. És minden, ami félelem, birtoklás, megtartás, ellenállás, az félelem, tehát sötétség alapú. Tehát válasszátok a szeretet alapú teremtést, és ilyen módon csodálatos dolgokat tudtok létrehozni még az életetekben. Tehát nem kell lemondanotok a harmóniáról, a békéről, a nyugalomról, mert ezzel az óriási erővel, energiával meg tudjátok valósítani, de más módon. Ezt kívánok nektek, sok sikert, kedves nyilasok! Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, megnéztétek, meghallgattátok ezt a videót. Legyen csodálatos napotok, legyen csodálatos napunk! Sziasztok!